Na jó, most már elég! Majd én helyre teszlek! Na mutasd, mit tudsz, Dögyász! Jató! Vína! Ez az! Csak most jön a java! Folytassátok! Tévedtem. Toma nem miattad halt meg. De attól még utállak. Lehet, hogy megmentettél kétszer is, de akkor is utállak. Én akartam megmenteni őket. Az egész Hawk klán. És a Mog klán. Mindenki halott. És csak is én vagyok a felelős mindenért. Totál védtelen voltál, és esélyed sem volt! Legközelebb segítsen neked a rossz sem! Budjan! Te vagy a legrosszabb isten a világon! Ó, fogd be! Neked meg semmit nincsen azon kívül, hogy a szerencse istene vagy! Te átkozott! Ki csinálnak? Ugyan, ez már a múlt. Nem kéne tovább lépni. Te meg se szólalj! Te vagy a leglustább! Egy ilyen vesztes inkább maradjon ki ebből! Mi? Mit képzeltek? Ez nagyon nem jó.